Sziasztok, ebben a videóban most Hunterre fogok reagálni. Ezt a videótípust már láttam sok videóstól, köztük Morányi Mátétól. És akkor hát nézzük is bele. Most ezt választottam, ezt a... Inkább nem mondok le semmit, mert... Ja, ezt is tudjátok miért. Manapság már mindenki egész nap a TikTokot görgeti, és akármilyen videókat is dobál be neked az algoritmus, egy valami elől nem menekülhetsz el. Ez pedig nem más, mint a reklámok. Folyamatosan ott vannak mindenhol, egyszerűen nem tudsz megszabadulni tőlük, ezért én sem tudtam más tenni, csak megrendelni. És most letesztelek minden hülye TikTok hirdetés, hogy olyan tényleg jól működik, vagy hatalmas kamu. Lunalux fogfehérítő. Ez az a cucc, amit szerintem senkinek nem kell bemutatni. Nagyon sok TikTok hirdetést láttam már én is erről a termékről. Na ne! Ezt ne! Te most olyan? Hol voltál eddig? Már, de most ez a kettő hogy lett ennyire fehér? Mit mondtál pontosan, mi is voltál? Valós tényleg fogfehérítő, és ne haragudj még egyszer, hogy így lettem. Ó, semmi gond, azért abszolút megértem. Megmondom őszintén, egy kicsikét félek is tőle. Hát persze, hogy félsz, már megöldítette azt a nőt is. De... Jó van. Amikor találtuk ki ezt a videó ötletet, többen arra bátorítottak, hogy ezt ők nem tennék meg a helyemben. Már hoztak valami újabb csomag. Szóval azt javasoltak nekem, hogy ezt azért ne kenjem a fogamra, ez túlzás, mérgező, ez halálos lehet. Úgyhogy úgy döntöttem, srácok, hogy bár nagyon kíváncsi lennék, hogy vajon tényleg működik ez a termék, de életveszélyes is lehet, szóval nyilvánvaló, hogy kipróbálom. Én ezt nem értem. Ja, szar csinálok! Tesó! Ilyen lila genyó, Lunalux. Rá van írva, fantasztikusan néz ki. Kijön a fejéből egy ilyen kis tubus. Hát igen, az elején még konkrétan a kinyomás sem ment, de miután rájöttem, hogy kell kinyomni, és ráraktam a fogamra, hát ilyen undorítóan nézett ki. És hát nyilván itt már közben nagyon beszélni sem tudtam. Na de gondolhatnátok, hogy akkor legalább a hatása jó és csillogó-villogó fehér fogokat varázsolt. Hát az eredmény a nagy büdös. Jó, oké, de mondjuk azt nem mondták el neked, kérem szépen Hunter, hogy mondjuk mennyi ideig kell rajta maradnia. Ami is azt se láthattuk, hogy mondjuk a videóban, te sem mondtad, de mennyi ideig volt rajta. És te egy vágás, azt egyből lemostad. Semmi. Még egy kicsike, apró különbséget sem látok, úgyhogy egyből az első termék őszintén egy gagyi, béna. Na de jöjjön a Scooper. És ahogy látjátok, azért ülök most itt a setupban, a stúdióban, mert ezt igazából így hétköznapokban a munkához kell ugye használni. Ha mondjuk itt dolgozok a gépnél, most pont van több dolgom is, amiket meg kell szerkesztenem. Úgyhogy koffein tapasztású. Na, ezt most közöm, ezt 10 és 5 éves korúaknak csinálja a videókat. És ilyen koffein tapaszokat utogat nekik. Én ezt nem értem. A koffein még 14 évesen talán, de csak talán, nem tudom, hogy szabad-e inni, de nem, hogy ilyen 5-8 éves korosztálynak utogassa. És hát nem tapaszt. Meg főleg így, nem tudom, meg van így őrülve ezek a dolgokért. Igazából az a lényeg, hogy ugye így bele kell tenni így a szánkba, mint a ízét a snűz. Ez így elvileg beadja, mint hogy egy kávét innál meg a koffein, csak finom ízes, és nem kell közben kávét innod, tehát bárhol utatás közben is tudod így csapatni. Biztosan sokan tudjátok, én ugye matézok, ebből nyerem ki úgymond a koffeint, nekem ez vált be a legjobban, koncentráció növelő, teljesítmény növelő, sokkal jobban tudok figyelni, sokkal jobban tudok koncentrálni, de a mai napon még ebben nem nagyon ittam bele, mert hogy most... Jó, hát én most a matézásra nem mondok semmit, mert igazából nem tudom mi az. Úgyhogy... Ebből kell kinyernünk a koncentrációnkat, tesó. Figyelj, én megpróbálok egyből kettőt is felcsapatni. Ezt az ízt fogom kipróbálni, ami a Iced Tea Lemon, tehát a citromos jeges tea. Aha, és akkor elvileg ezt úgy kell, hogy ide így, lehet ebből csak egyet kéne. De... És ezt beleteszed az ínyébe, ez károsítani fogja az ínyét, ez nem értem, miért jó neki is. Most... Jó, azt megértem, hogy nézettséget, meg feliratkozót szerezni, de azért nem kéne a saját testi épségét is akár erre
fogadnia, vagy hogy mondjam, feláldoznia. Persze, én nyilván beteszek kettőt, tesó. Figyelj, benn van mind a kettő, kicsit várni kell, hogy így nyilván így beadja, hogy az ínyeden keresztül bemenjen a cucc, és akkor elvileg pár másodpercet vársz, és akkor így... Hát azt nem hiszem el, hogy bárki azt mondta neked, hogy így fogsz ugrálni, meg ilyenek. Szerintem ez csak maximum arra lesz jó talán, hogy fent legyél, meg ilyenek, de meg esélyt, hogy így miért kell így kiabálni közben, meg minden, mert nem tesz jót a fülnek se. Mondjuk felhallgató néz egy ember ezt, feltétlenül azzal nézi, és akkor mondjuk ugye ott elkezd ordibálni, akkor az nem fog jót tenni fülének, meg így se, úgy se, meg én nem értem. Mindegy. Na jó, ilyen amúgy nem történik azért, remélhetőleg. Most egy pár... Jó, oké. Ezt visszavonom, amit most az előbb mondtam. Jó van, oké. Inkább folytassuk. óra munka vár rám, vagy legalább egy fél óra 20 perc. Nézzük meg, elvileg annyi idő alatt, egy 20 perc alatt kéne beadnia a kifejezetten érezhető ilyen koffein mennyiséget. Kicsit már így oldódik ki, tehát így érzem az ízét, lehet ennek nem kéne, nyalogatni nem kéne, de munkára fel! Na, és hát eltelt egy kis idő, ezt szerintem ezt kiveszem, tesó, mert... Itt csípi az ajkamat. Jó így, hogy kettőben volt az egy helyet, és nem tudom, hogy ezére vagy nem, de tényleg amúgy most így pörgök, jó kedvem van, extra strongnak van írva, hát azt például nem észlelem, hogy extra erős lenne az. Annyira jelentős hatását nem éreztem. Persze, elvileg vitaminok vannak benne, meg minden, azt szerintem hagyjuk itt. 10 per, nem tudom, 6-ot adnék rá. Vezetés közben esetleg, ha mondjuk elálmosodok, lehet berakok egyet, és akkor már csak azért, mert azt hiszem, hogy az akkor kicsit fölpörget, akkor jobban tudok figyelni. Maximum ilyenre tudom elképzelni, de nem valószínű, hogy használni fogom. Viszont a következő terméket nagyon remélem, hogy... Én attól még ezt akkor sem mondanám, hogy mutogassam mondjuk vezetéshez is, mert mondjuk gondolom egy gyerek mondjuk mondaná a szülőnek, hogy nézd apa, a Hunter mutogatott nekem ilyen koffein tapaszt, és akkor mondjuk ezzel, hogyha mondjuk este kéne vezetned, akkor ezzel tudsz figyelni az úton. Úgyhogy ez is megtörténik, aztán az apa megveszi magának, ha minden, az meg tönkreteszi az ínyét. Ugye közben még az apuka barátjainak is elmondja meg ezek, és ez ilyen láncreakciót válthat ki. Nem feltételezném, hogy megtörténik, de azért igen. Sokáig használni fogom, vagyis hát folytassuk is. hordani. Tehát ez egy ruha nemű lesz, többféle is, méghozzá az Out of Mood. És ezúttal itt lesz velem a barátnőm is, Anna. Sziasztok! És ráadásul itt 2 darab csomag is lesz, ugyanis írtam neki, hát ha tudnak küldeni pár terméket, viszont egy ideig nem válaszoltak, úgyhogy rendeltem magamnak jó néhány Out of Moodos cuccot, viszont ezután válaszoltak ténylegesen, és küldtek ők is nekünk pár terméket, amiben elvileg neked is van valami. Elméletileg nekem is lesz valami benne, amire nagyon kíváncsi vagyok. Hát arra én is, illetve nyilván a saját cuccaimra is, ebben tudom mi van, ebben fogalmunk sincsen, és persze majd azt is tudod értékelni, hogy a mik az enyémek, azok hogy néznek ki rajtam. Bár úgy is jól, nem? Reméljük jó lesz mindegy. Rajtam csak jól tud kinézni. Nagyon izgatott vagyok. Jó. Főleg, hogy én is kapok valamit. Aztán nem lenne benne semmi az égvilágon. Nem menne olóválja kivontani? De én most kézzel bontom. Rózsaszín? Még egy ilyen tasak konkrétan, tehát hogy így nagyon menő, ilyen out of moodos design, de hogy mi van benne, azt még nem látjuk, csak mint hogyha valami rózsaszín is lenne. Az a Szerintem kedvenced, ebben nem? egy darab termék van is. Ebben nekem egy. nincsen. Nem, ez szerintem 2 darab. Ebben 2 tennél, ez csak egy Ez kulcs. egy pulcsi. Csak az egyéb. Ne, ez csak a tiéd. De milyen jó rózsaszín. Milyen Ez jó vastag SS, anyaga ez a van. tiéd. Hát igen. Mert de mondtam mi- nekik, hogy küldhetnek valamit neked is, akkor ugye ők neked küldtek, mert ugye már mondtam, Csak rám hogy... gondoltak. Igen, hát én már mondtam, hogy Ez rendeltem ennyi. magamnak. Ez ennyi, de gatya, én szerintem akkor megyek is. Jó, mondjuk ez így kedves Hunter-től mondjuk, barátnője felé.
de inkább folytassuk. Jaj, hogy tetszik így ránézésre? Amúgy egy ilyen jó kis rózsaszín, pulcsi pici logó, tehát nem ilyen Ránézek is, otromba. mintha én lennék. Felpróbálod? De most jó szöszös lesz az émer. De nem menj el! Ennyi, viszed haza? Nagyon jól áll. Tetszik? Szerintem nagyon jó. Szerintem is, nagyon jól áll. Kényelmes, Kényelmes? rózsaszín. Milyen jó az Jó anyaga? meleg. Aha, nem fogsz fázni, pedig te mindig Most fázol. jön a nyár, de mindegy, tényleg jó. 10 per mennyi? 10 per 10, de csak már rózsaszín. Na de, most jönnek akkor, amiket ezek szerint én kaptam, ezeket ugye rendeltem. Eddig eléggé pozitív a benyomásunk róla, ez is ugyanígy be van. Ó, na Ebben már több van. Ebben már azért tényleg több van, ebben baj lenne, hogyha egy lenne. 3 darab csomag van így összesen. Jó sok Nagyon mindent menő. rendeltél. Kasakba, igen, hát jó sok mindent rendeltem. Figyelj, kezdjük azzal, ami nálad van. Ez a legkisebb talán így a csomagja. Ez egy póló lesz. Ez egy póló Megmondom lesz, neked. igen. De jó. Ezt Még bele van nézzétek. varva. Bele van hímezve, vágod? Ez a hímes tojás. Na mondjuk ezek a pólós, vagy ilyen pulcsis részlete a videónak, ez mondjuk tök jó. Ez amúgy nincs is semmi negatív hozzáfűzésem, ez a részlete tetszik. Mondjuk az ezelőtti, ez a koffein tapaszos nem. De mondjuk ez tök jó. Nagyon jó, nem? Ilyen bele van. És nézd itt a hátulján is, itt a nyakánál, itt is így bele van. Ez lehet az enyém lesz? Lehet állapom? Azt figyeld! És részletek is érdemes azokra is odafigyelni, úgy látszik, hogy ők is nagyon figyeltek rá, úgyhogy ezt figyelj! Itt is van rajtam. Anyás, amúgy nagyon jó. Kicsit féltem, hogy ugye M-eset rendeltem mindenből, és hogy nem lesz egy picit kicsi, mert azért valamiből inkább elles kell nekem, de azt írták az oldalon, hogy minden nagyjából így a méret, az így passzol az embereknek a méretét. Ez neked is szerintem tök jó, nekem is szerintem, ez figyelj, ez pont jó, de még amúgy lehet rád is jó lenne. Szerintem benyúlom, nekem ez nagyon tetszik. Ez nekem nagyon tetszik, 10 perc. Ez jobb, mint a pulcsim egyébként, ez nagyon tetszik ez a póló. Neked is ilyet kellett volna kapnod. De 10 per 11. Hát a következő, ez már valami nagyobb dolog, ez egy nagy kapuszíts, de vastag, ilyen jó anyaga van, ez egy pulcsi Ő szintén, is egy tök ilyen jó. világos kék, ilyen babakék. Nézzétek, ezen is milyen Ez részletek tök jó vannak. amúgy. Oda bele van egy ilyen kis logó a szélén, hátulja az ilyen. Ez nem babakék. Akkor milyen kék szívem? Égkék. Kék, ez a sima kék. Amúgy ez lehet egy kicsit kicsi, ám? Ez is az enyém lesz. Ugye a kapuszni az jó méretű, az tökéletes, az nagyon-nagyon-nagyon jó, viszont így maga a cucc az ilyen, hát ja, ebből lehet egy elleset szívesebben elfogadnék, de nem rossz Jó egyébként. vastag, mi? Nagyon jó vastag, nagyon jó az anyaga, nagyon puha. Nekem ez is nagyon tetszik, akartam egy olyan színűt, ami még nincs nekem, tehát nem egy feketét, egy fehéret, nem egy századikat, hanem valamilyen kicsit extrábbat. Szerintem amúgy jól áll amúgy ez a kép. Nem ennyit adnál erre? Ez egy legyen 10 per 9. Eddig kb. Minden tetszett nekünk, Eddig minden jó volt. de van még valami. Az utolsó. Barna! Úgy meglepődtem, mintha nem én rendeltem volna. És ez olyan, mint a tiéd. Ugyanaz, igen. Ez ugyanaz, mint a tiéd. Ott is van ugyanúgy a logó a közepén, ilyen piciben. De nézzük meg, figyelj, van még egy trükköm, Azt a mindenit. Ahogy nagyon jó, ez kicsit nagyobb, tehát hogy látszik, ez itt a kezemnél is nagyobb, itt lent is amúgy nagyobb, szóval szerintem ez talán még jobb. Nekem a saját cuccaim közül ezt tetszik a legjobb, meg a színe is amúgy, tehát egy kicsit olyan egyedi, most én akartam pár olyan dolgot, ami még úgy annyira nincs nekem. 10 per 10. Ez is, hát hihetetlen. Annyira jó minden. Nagyon adom, és köszönjük szépen természetesen az ajándékterméket is, és hogy nézzük is a következőt, ami a RetroKicks. Nem megyünk ugyanis messze a ruházati termékektől, ugyanis konkrétan foci mezekről lesz szó, ugye tudjátok, hogy nekem azért jó néhány mez van már a ruhatáromban. Na, ez remélhetően nem rontja el, úgyhogy mondjuk én focirajongó vagyok, úgyhogy nézzük is. Vannak rajtam foci mezek, szeretem a focit, tényleg szurkolok is csapatoknak, például Messi a kedvenc játékosom. Természetesen az ő mezét is megrendeltem. Nem tudom miért vagyok a konyhában, tesó, nem akarom megenni a mezeket, ne aggódj. A lényeg, hogy itt van ez a kis csomag, és hát nem tűnik olyan nagynak, ezért mondtam, hogy kicsi, that's what she said. Szóval, ha minden igaz, akkor a RetroKicks-es rendelésem mind ebbe van benne. Hát maga a mezek amúgy egész jól néznek ki ott az oldalon,
És amikor reklámozzák, olyan hirdetést is láttam, ahol számozás is voltam ezeken. Tudjátok, maga a foci mez hátulján, mint ahogy itt is, például ugye ezen a mezen egy 10-es szám van. Nyilván ez az eredeti mez, tehát olyan betűtípussal, olyan stílussal van, mint ahogy magán a mezen. Tehát nem csak így rá van nyomtatva egy ilyen default Comic Sans alapvető típussal. Szóval nagyon kíváncsi leszek, hogy hát gondolom ezek nem eredeti mezek, csak hasonlók, de hogy milyen minőségűek lesznek. Nyilván, hogy a messzámok hogy fognak kinézni, tehát hogy tényleg úgy nézek ki, mint ahogy a képeken, tehát ahogy az eredeti messzámokon is. Próbálom valahogy kibontani, és na de nézzük a mezeket. A rendelésemben egy idei 2026-os VB-s argentin mez van, ugye ők nyerték az előző VB-t, ezért szerettem volna a mostani VB-re, hogyha már szurkolok nekik, egy mezt beszerezni. Ez 2022-es VB-s, tehát az eredeti VB. Ja vagy nem? Adidasos genyó van rajta, adidas.com, minden. Most nyilván, hogy ez mennyire hiteles és hogy mennyire nem, azt nem tudom, mert official license product, tehát vagy teljes mértékben meg van hamisítva, vagy ez official Adidas termék, rendesen benne van a címke meg minden genyó. Elles méret, tehát jó nagy, 2022 World Champions. Én azt hiszem, hogy a 22-es mez, de nem, csak ugye kaptak egy ilyen matricát a mostani VB idejére a mezre, mert ugye 2022-es bajnokok. Illetve a 3 csillag van már, és ez rendesen bele van hímezve, tehát ez úgy van, mint ahogy a mezen, nem oda van nyomtatva. Nyilván a 10-es szám, meg elő-hátul az meg nyomtatva van, de hát of course, hogy nyomtatva van, hogy a tökönbe lenne. Természetesen nem maradhat el, hogy föl is próbáljam, úgyhogy ismét bevetem a jól bevált módszert. Amúgy, tesó, szerintem itt a kezükön van még valami, tehát hogy innen, ami itt. Hát kifogásom nincsen. Úgy mondhatni, ez a videó így tök jó. Az elejét úgy leszámítva, de összességében nem a legrosszabb. De hogyha tudtok nekem találni, vagy tudtok olyan videóról, amit nagyon jól, amit érdemes lenne úgymond megnézni, és elmondani rá a véleményemet, annak azt írjátok le a kommentekbe, és akkor nagy eséllyel arról is csinálunk egy videót. Na Isten legyen veletek. Ciao, ciao!